Az onkológia az orvostudomány daganatos megbetegedésekkel foglalkozó ága. Eddig az ilyen betegségben szenvedőket más kórházakba utalták, mostantól viszont a kezelések udvarhelyen is elvégezhetők. A megye egyetlen onkológus szakorvosa, a megyei sürgősségi kórház munkatársa dr. Csíki Csongor vállalta, hogy ezután udvarhelyen is fogadja a betegeket, egy héten egyszer átutazik a városba, találkozik velük, beállítja a szükséges kezeléseket. Lukács Antal, az udvarhelyi kórház főigazgatója szerint az onkológus szükségessége nem is kérdés, egyenesen kötelező. Több mindent jelent. Elsősorban az a legnagyobb érdem, amit magáinak mondhat, akkor nem a kórház, hanem egyszer a doktor úrnak, hogy vállalta ezt a szerepet. Legnagyobb érdeme neki van. Dr. Csíki Csongor elmondta, az onkológiai ellátás összetett, a betegség felfedezése után a megfelelő kezeléseket úgy kell beállítani, hogy a páciens túlélési esélyei elérjék a maximumot. Ugyanakkor folyamatos vizsgálatokra is járnia kell a betegnek, az emberek is rég igényelték legalább egy onkológiai járóbeteg rendelő felállítását, hiszen eddig az udvarhely székiek rákos megbetegedés esetén legközelebb Csíkszeredában, illetve Marosvásárhelyen juthattak szakorvoshoz. Több szempontból vállaltam el. Időrend és sorrendben ugye első a betegeknek az ez irányú kérése volt, de végül is ami miatt itt vagyok, az a folyamatos egyeztetések, amelyeket az igazgatóval Lukács Antallal folytattam, és amelynek alapján úgy döntöttünk, hogy egy olyan megoldás mellett maradunk, amely jó a betegeknek, de jó az udvarhelyi kórháznak is, de én úgy érzem, hogy a szakmámat is tudom végezni. A szakorvos egyébként havonta legalább 600 beteget vizsgál meg, ebből 300 embert jelenleg is kezel. Tapasztalatai szerint a férfiak körében a tüdő és a vastagbélrák, nőknél pedig a mellrák fordul elő a leggyakrabban a megyében. Az onkológiai részleg az egészségügyi intézmény egyik melléképületében kapott helyet, és egy járóbeteg rendelőből, váróteremből, valamint egy ötágyas kórteremből áll.